Varró Balázs vagyok, a Ustream kommunikációs vezetője 2014 márciusától. A napi feladataim közé tartozik a sajtóval való kapcsolattartás, társadalmi célú tevékenységek koordinálása. A kérdés, hogy miért fontos az employer branding, azaz a munkáltatói arculatépítés. Ezáltal fogalmazzuk meg azt, hogy a vállalathoz milyen pozitív kép csatlakozik, és a munkáltatói arculat építése az, ami meghatározza a jövőben, hogy milyen kollégákat, milyen munkaerőt tudunk szerezni, és őket hogyan tudjuk megtartani. Az employer branding két alappilléren nyugszik, az egyik a HR, a másik pedig a külső kommunikáció. Ezen tevékenységek összessége határozza meg azt, hogy a vállalatról milyen kép alakul ki, és ezáltal mennyire leszünk vonzóak az új munkavállalók számára, és természetesen az is nagyon fontos, hogy a jelenleg nálunk dolgozó kollégák hogy érzik magukat, és ezt a képet hogyan formálják. A munkáltatói arculatépítésnek számtalan eszköze van, ezek közül én most egyet ragadnék ki, mégpedig a konferenciákon való megjelenést. Főleg, ha egy konferenciának társszervezői vagyunk, akkor nagyon fontos az, hogy milyen képet festünk önmagunkról ilyen eseményeken. Az is fontos, hogy milyen eszközöket használunk egy ilyen eseményen. Mi például nagyon szeretjük azt, hogyha rövid teszteket, illetve játékokat tudunk elvinni, amit a konferencia látogatók kitölthetnek, játszhatnak, és a kisebb nyeremények mellett természetesen egy adatcsere is létrejön, ők megtudnak elég sok mindent a vállalatunkról, illetve mi megtudhatunk róluk elég sokat, például ha kitöltenek egy tesztet. Ennek a végén elkérhetjük az ő adataikat, elérhetőségüket, és ilyen formán, amennyiben új pozíció nyílik nálunk, meg tudjuk őket keresni, nyilván azokat, akik megfelelnek az első kritériumoknak. Ezeken a rendezvényeken nagyon örülünk, ha sokat kérdezősködnek rólunk, a vállalatunkról, arról, hogy mit csinálunk. Ilyenkor az egyik legjobb kommunikációs forma szerintem az, hogyha a kollégáinkat bevonjuk ezekbe a beszélgetésekbe, és az érdeklődők nem csak a standnál álló egy-két emberrel tudnak beszélgetni, hanem olyan kollégákkal is, akik egyébként jelen vannak. Ilyenkor sokkal bensőségesebb beszélgetés alakulhat ki, és sokkal több mindent megtudhatnak ezáltal a vállalatról. Nyilván a kollégáink a saját érzelmeikről, a saját benyomásaikról beszélnek, így hitelessé válik ez a fajta kommunikáció. A munkáltatói arculatépítésben az az első lépés, hogy a kollégák, mint egy nagykövetek, hogyan képviselik a vállalatot, illetve azt a brandet, amit építünk. Éppen ezért nagyon fontos az, hogy a belső kommunikációban milyen lépéseket teszünk, és hogyan vonjuk be a kollégáinkat ebbe a kommunikációba. Egy nagyon jó könyvet tudnék erről ajánlani, ez a Brand from the Inside, ami arról beszél, hogy a márkaépítés az tulajdonképpen cégen belül kezdődik, és innen megy majd a külvilág felé.